Sziasztok, én vagyok Bomba, és itt van velem XSS2. Vagy előre ezt szólnak, hogy nagyon halk leszek, meg nagyon is halk vagyok, úgyhogy inkább XSS2 fog sok mondatot és szót mondani. Oké? Na akkor mondjad. Na, igen, most hozd meg. Sánchez, Mondó vagyok. Gondol, biztos feltűnt, hogy miért nincsenek videók. Azért, mert oda kell tenni az egész gépet, minden vírusos lesz, igen. Túl sok hülyeséget töltött le. Igen, tényleg akarjam úgy. Hát gameplayekkel kapcsolatosan, mivel mi nagy GTA fanok vagyunk, így az lesz legtöbb. Majd Black Ops is lesz, amikor mind a kettőnek jó lesz majd és hát majd megcsináljuk. Én rosszul tettem fel. Vondónak meg rossz a videókártyája, mert csak szaggat. Úgy lehet a legjobb játszani. Na, mondjad már. Majd amikor Vondó újra teszi a gépét, csak akkor fogja a Sony Vegas rátölteni, mert most nem meri. Fél a szörnyektől, amúgy nem, hazudtam. Na. Mit is kéne mondanom? Hát... Nagyon sok mindenen. Várja. Na. Sok gameplay. Szerintem nem lesz annyira. Majd. Ahogy esik, úgy puffan. Hát... Talán... Ma még fogunk egy ilyen... MTA szerver bemutatót csinálni. Ilyen részről. Ja, és még közbeszólok, hogy még egy RPG szervert is lehet. Még ma ilyen... Bemutatunk. Ja. Még valamit akarsz mondani? Szerintem én már semmit, mert te mindent elmondtál. Szerintem ennyi lenne. Ja, és még mondani szeretnék valamit. Mindenkinek kellemes ünnepeket kívánunk. És boldog új évet, ami majd egyszer még eljön. Pár nap. Év, jól van. Holnap. Na, sziasztok! Én XSS2 voltam, ő pedig Vondó. Bonán vagyok. Még egy utolsó valamit, ami nem lesz semmi se. Cső.